Mit játszol? Ha? Ja, Clash Royale. Szevasztok, csajok! Én Minecraftozok. Szép jó napot, gyermekeim! Épp a zombik támadnak. Ha-ho! Na végre, hogy észrevesztek. Háj. Szóval 14 órája nyomjátok ma ezt a gépet. Nem kéne már abba hagyni és valami egészen mással foglalkozni? Teljesen be fogtok gárgyulni. Hát, Vagy jó van ez így? Na jó, tudjátok mit? Adjátok ide. Kérem a gépeket. Kérem. Kérem a gépeket ide a kezembe. Hanna. Hanna, ne szórakozzál. Emma. Úgyhogy lányok, arra készüljetek, hogy ezeket most egy hétig nem kapjátok vissza. ez nem igazság, még csak 14 órát játszottunk rajta. Aztán azt mondja, hogy menjünk ki a földbe. Mi lenne, ha levegőznénk? Én is levegőztem éppen, csak ide benn. Nem is kell ahhoz járni. Minecraftban. 4 óra csak. És akkor ő egy hétre elveszi. Hát igen, ez azért nagyon fair, tényleg. 24 óra egy nap. 7x24, az fel egy 14 órával szemben. Na jó van. Apa biztos nagyon jó matekos. Mi volna, ha nem próbálnánk visszaszerezni? Fel nem. Na, Emma, velem tartasz? Most nagyot fogunk szakítani? Ez mi? Na, csak olvasd el a szöveget. Géprablás. Föltérképeztem a folyosót, itt a konyha, a WC. Nos, ahogy fogunk menni, itt nagyon halkan kell mennünk, belopózzunk az ajtó udvar előtti függöny mögé, onnan a szekrény mögé, onnan a 2 szekrény közé. Jó, de nem vesznek észre minket? Nagyon halknak kell lennünk. Úgy. Itt megyünk. Nyilván ilyenkor már észrevesznek, és egy kicsit megbújunk itt a WC-nél. Aztán visszamegyünk. És aztán apának te eltereled a figyelmét, tudod úgy, hogy megmutatod neki azt a tengeret, én pedig addig gyorsan beturkálok ebbe a szekrénybe, kiveszem a táblagépet, aztán szépen, még sem tettem, belopózok újra a WC-re. Vág az eszed, Hanna? Sokan mondják. Apa! Mondjad. Apa! Tessék. Nézd, csináltam PowerPoint-ba egy projektet a tenger meg az óceánról. Ne hülyeskedj, muti. Nézd. Csináltam PowerPoint-ba valamit. Na mondjad, mutasd. Micsoda? Micsoda? Mondj be. Mégis miről fog szólni? Egy ilyen hát projektet a Azt a betyár mindenit. Azt a betyár. tengerről, meg óceánról. Ugye megszerezted? Hagytalak én már cserben. Parancsoljon. Nem kell majd.